Következő gondolat nagyon szép az evangéliumi részletben, és akkor ezzel talán be is fejezem. Mit mond ez a gazdag ember, amikor eljut a túlvilágra? Jelet kér. Figyeljük csak meg, jelet. Mégpedig a feltámadott ember jelét. Küld vissza Lázárt az otthon lévő testvéreimhez, mert hogyha egy feltámadott, a halálból visszatért ember megy el hozzájuk, akkor bizonnyal hisznek. Ez nem igaz. Ezt már én is többször megtapasztaltam beszélgetéseimben. Kérdezi tőlem valaki, miért? Valaki már visszajött a halálból? Kérdezi tőlem, számtalan beszélgetésben előfordult. Remélem, hogy nem csak velem történt már meg ez, mert az azt jelenti, hogy önök is megteszik azt, amit én. Időnként beszélgetünk a hitünkről. Miért? Valaki már visszatért? És akkor ilyenkor azt szoktam mondani, hogy igen, egy valaki biztosan. Úgy hívják, hogy názáreti Jézus. Mi elhisszük, elfogadjuk az evangélium üzenetét. Ha ez nem így lenne, az végzet lenne rám vonatkozóan. Nem pap, dehogy is. Mint hívő emberre vonatkozóan. Végzetes lenne, ha nem fogadnám el. Jelet kíván a mai ember is. Jelet. Reklamálja Istennél a jeleket. És nem veszi észre, hogy minden nap, reggeltől estig, estétől reggelig számtalan jelet kap. Én hányszor itt elmondtam, csak gondoljunk ebbe bele. Én most már könnyű helyzetben vagyok, mert fölveszem. Vissza is tudom hallgatni. De itt már számtalanszor elmondom. Reggel, amikor fölébredünk, akkor ne induljunk be, mint egy zakatoló gép. Lehet, hogy késésben vagyunk. Ja Istenem, már mennyi az idő, már lekéstem a busz, meg a vonatot, meg a helikoptert. Ja nem, a metró jár itt, igen, azt késtem el. Kétségbe vagyunk esve reggel. Az első reggeli pillanatom az az, hogy hálát adok a Jóistennek, hogy vagyok. Mert megint úgy gondolja a modern ember, hogy ez természetes, hogy ő van, hogy ő létezik. Mitől természetes az, hogy te vagy? Ugyanúgy természetes lehetne, hogy te nem vagy. Mind a kettő igaz lehet. És pontosan ezért mi hálásak vagyunk a Jóistennek, hogy reggel fölébredtünk. Egy új napot kezdhetünk. Ez már egy pozitív lendületet, egy löketet ad a napunknak. Az első jelre válaszoltunk. Köszönöm, Uram, az életemet. Reggel fölébredtem, ez az első jel. Milyen jelet akar még az modern ember? De milyen ellentmondásos a példázatban ugye ez a gondolatmenet? Hát képzeljük el, hogy ez a szegény Lázár a gazdag ember tartózkodási helyén, tehát lakrészén kívül, nyomorúságos körülmények közt élve halt meg. Az Úr Jézus Jeruzsálemen kívül, nyomorúságos körülmények közt hagyta itt köztünk az ő életét, sorsát, a kereszthalál értelmében. Micsoda nagy dolog ez! Jelet kaptunk, a kereszt jelét. Bízzunk az Istenben, térdeljünk le előtte nagy-nagy bizalommal, és merjünk engedni az ő jelenléte gazdagságának a szívünk mélyén. Engedjük, hogy ő meghódítson bennünket az ő szeretetével, nem a félelemre, nem az aggodalomra, nem az önsajnálatra, és így tovább hív bennünket Isten, hanem arra, hogy felszabaduljunk, arra, hogy a szeretet alapvető üzenetét befogadjuk, és észrevegyük a mellettünk lévő rászoruló embert, mert hiszen ez is a mi feladatunk itt a Földön, hogy mindenféle dologgal foglalkozzunk természetesen itt a világban, de a legeslegfontosabb a mellettünk élő ember. Nagy-nagy bizalommal forduljunk tehát Isten felé, hogy nyissa meg a szívünket, a lét, az élet tisztelete iránt, nyissa meg magunk tisztelete felé, és a másik ember felé is. Amen.